A Sackó Klub 2006 évi június havi saci műsorában olyan cselekmények történtek, melyek megzavarták az emberek nyugalmát. Az ilyen műsort legalább 12 éven aluliaknak nem ajánlott korhatárral kell megjelölni. Ezt a csatorna nem tette meg, és figyelmeztetések ellenére sem módosították. A műsor még szerzői jogokat is megsértett, mert a saci műsora már létező műsornév jogilag védett. A műsornevet a Szavi műsorára módosítjuk. Jó napot kívánok! Köszöntjük Önöket a Szami műsorába. Kedveknek híreket fogunk betenni, azaz felolvassuk kedves hallgatóinknak a leveleiket, amikben leírják, hogy milyen bűncselekmények történtek manapság velük. Először is kibontjuk az első levelünket. Kedves Szami! Azért írtam, mert a házamban megtámadott pár huligán, Krisztián. Kedves Krisztián! Ez csak annyi hozzáfűzésem van, hogy nem kéne nyitva hagyni az ajtót, lehet, hogy nem törnének be, lehet, hogy nem írtál volna most ide, elkerültük volna ezt az egész nagy problémát. De mivel írtál, beteszünk pár képet, megmutogatjuk, hogy mi is történt valójában, hogy legközelebb az észlények becsukják azt a hülye ajtót. Was an accident, not the kind where sirens sound. Never even noticed we're suddenly crumbling. Tell me how you... Na jó, menjünk tovább. Szami, az utóbbi időben jártam odakint, miközben... Micsoda? Szegény gyerek nem tud élni. Na jó, megpróbálom felolvasni újra, kiveszem kínai írását. Szami, az utóbbi napokban jártam odakint, de miközben kimentem, pár huligán elém ugrott. Brigi. De figyelj, Brigi, ez egyszerűen képtelenség, hogy csak úgy eléd ugráljanak páran, és kigáncsoljanak. Ez valahogy nem lehet. Nem tudom miért, de én nem bírom elhinni. De mivel küldtél videót is, hát megmutatom, nyugodtan. Írunk, Béla lesz, akitől röhögni fogunk. Szia, Szami! Tudom, nem nagy baleset, de egyik nap el akartam menni a de nem tudtam felszállni. Pedig csapkodtam az ajtót. Úristen! Béla, te ezt most komolyan mondod? Csapkodod az ajtót? Először is rugdosni kéne, nem csapkodni. Másodszorra van egy ilyen kis kerek zöld gomb rajta, amit ha megnyomsz, képzeld, kinyílik az ajtó. Minő meglepő, de van rajta vésznyitó is, amit ha eltekersz, ilyen piros tekerő, akkor ugyanúgy kinyílik az ajtó. Legközelebb próbáld megtalálni ezt, de ha ez sem jön be, akkor kezd el rúgdosni az ajtót. Na jó, mert azt hiszem vége vannak a leveleknek, talán még a következő műsorban is mutatunk pár hírt nektek. Ma még lesz reklám, ami elég vicces lesz, tehát tartsatok velünk. Utána elő fog fordulni telefonos beszélgetés is. A szőkenő telefonál, meg a másik, amiben a rendőrséget keresik. De nem lövöm le a poént. Tartsatok velünk! Kagonnal a mosógép is tovább él. Jó reggelt kívánok! Én Szami vagyok, és bemutatom az univerzális létcsapót. 100%-os biztonság, 100%-os életkörülmények, és 100%-os, hogy nem törnek be huligánok. Ez nem Tibi csoki, nem jó, nem finom. Ez univerzális létcsapó, ami király, sirály, dobmen. Na jó! Halló, halló! Tessék! Ez itt a Szeretet Otthon? Igen, kérem. Akkor tessék befogadni a férjem. Mindig panaszkodik, hogy nem szeretem úgy. Így legalább szeretném. De ő az ön szeretetére vágyik. Az nem elég, hogy elküldöm valahova szeretetből? Ez Jó a rendőrség napot. telefonszáma? Nem, ez a polgárőrség száma. De akkor ez a rendőrség. Kérem, a polgár nem ugyanolyan, mint a rend. De hát a rend a szobában szokott lenni, ha lefoglalkozik, akkor ez a polgárőrség. Nem kérem, ez a rendőrség. Ön sem áll el, itt szórakozik az időmmel. Szóval ez a rendőrség akkor. Nem, ez a polgárőrség. De ez a
nem csak a nevére voltam kíváncsi. Én Mariska vagyok, mikor találkozunk?